ehet-e főtt krumplit a kutya? A barátom azt mondta, hogy nem, mert nem tudja megemészteni. A kutyának a főtt krumplit megemésztő tulajdonságáról hosszú cikkeket lehet olvasni. A kutya is képes megemészteni a főtt krumplit, igaz bár, hogy sokkal lassabban, mint ahogy ezt egy könnyen oldódó szénhidráttal teszi. Ez egy lassan oldódó szénhidrát forrás, amely a vékony belének az egész hosszát igénybe veszi a felszívódása, és nagy mennyiségű főtt krumpli esetén bizony egy jó része a főtt krumplinak egyszerűen túl hamar áthalad a vékony bélen, ami egyébként sokkal rövidebb a kutyának, mint az embernek, zárójel bezárva, sokkal hamarabb átmegy ezen a vékony bélen, mint ahogy megemésztődhetett volna, mert a mennyisége túl nagy volt. Tehát itt ez igazából ez egy mennyiségű kérdés. Ha egy kevés főtt krumplit kap az állat, az teljesen rendben van, az avval meg fog tudni küzdeni, az fel fogja tudni hasítani megfelelő molekulákra, és fel fogja tudni szívni a bél nyálkártyán keresztül, tehát táplálékforrásként jól hasznosítható. Diétánál szoktuk ezt alkalmazni, mert ezzel az elhúzódó, az egész vékony belet fölhasználó fölszívódás, az nyugtatja a belet, szemben mondjuk egy tésztával, amelyik a vékony bélnek az első néhány 10 cm-ében már föl is szívódott, tehát ott azt igénybe veszi, erősebben igénybe veszi a vékony belének ezt a részét. Egy főtt krumpli az egész vékony belét használván kicsit nyugtatólag hat az emésztésére az állatnak. Nem így viszont a fővetlen krumpli, tehát a nyers krumpli, az nem alkalmas táplálék kutyának, azt mindenképpen kerüljük. Ha kilopta a kukából a krumplinak a héját, akkor az is egy mennyiségi kérdés, valószínűleg komoly probléma nem lesz belőle. Ha ez nagyon jelentős mennyiség volt, mondjuk egy ilyen nagy menzán azért elképzelhető, hogy ott van annyi ebből a krumpli héjból, amennyi már kóros, az bizony emésztési zavarokat, hányást, hasmenést, egyéb elváltozásokat is okozhat a kutyának, de ezért ez egy extrém szituáció, egy extrém helyzet, egy háztartásban ennyi füvetlen krumplit nem tud fölvenni a kutya.